Üdvözöllek! Beszéljünk az oldásokról, azoknak a működésükről, hatásukról, szerepükről, fontosságukról az életben, és arról, hogy én magam miért nem akartam őket elvégezni, és most pedig azt látom, hogy mindenkinek erre lenne szüksége. Amikor elkezdtem foglalkozni ezekkel a kézzel meg nem fogható dolgokkal, egy tanfolyam sorozaton mentem végig, ami gyakorlatorientált volt, ezt tetszett benne a legjobban. És volt benne bevezetés, tehát az alapok, volt benne érzékelés testből, érzékelés testen kívül, volt benne telepátia, tehát gondolatátétel, ezek mind szépen működnek gyakorlatban, bármennyire is kételkedsz most onnan, elhiszem, én is voltam a te cipődben. És volt köztük oldás. Voltak előző életbeli oldások, voltak gyermekkori oldások, és egyet legyintettem, és azt mondtam, hogy nagyon jó az oldás, persze, biztos, de engem abszolút nem érdekel, mert mennék inkább valami más irányba, érzékelnék, valamit csinálnék. És eljött egy pont, persze voltam oldásokon, nem tartottam olyan nagy izgalmaknak őket, de azért voltam, elmentem, és eljött egy pont az életembe, amikor fölismertem, hogy hatalmas nagy szerepük van. Mert hogy azok az energetikák, amiket hordoztam előző életeken át, ha hiszel előző életekben, ha nem, léteznek, be tudom neked bizonyítani egy telefonhíváson belül, bár nem akarok neked bizonyítani, ez nem arról szól. Na mindegy. Szóval az oldások. Megtapasztaltam azt, hogy azok az energetikai lenyomatok, amiket hurcolok magammal több életen át, azok bizony fölhalmozódnak, és egy nagy teherként, egy nagy hátizsákként hurcolom magammal tovább. És jönnek az életben olyan behatások, ugye stabilan állok a lábamon, nagyon jó, kitartó vagyok, és jönnek olyan behatások az életbe, amik bizonyos pontokon be tudnak hatolni, meg tudnak érinteni, és egyszer csak jön egy olyan törés, egy csettintésre, amitől ez az egész nagy zsák, ez a nagy kupac hulladék, amit hordozok magamon, rám borul. Na és amikor ez rám borul, vagy rád borul, már ne haragudj, hogy tegeződök, tehát ha ez rád borul, onnan nagyon nehéz kimászni. És ilyenkor jön az oldásoknak a szerepe. Amikor elkezdesz oldani, tehát lemész téta tudatállapotba, teljesen semleges külső szemlélőként, megfogalmazva a mentális, a lelki és a testi tudatszinteket, akkor képes leszel arra, hogy viszonyítások nélkül megnézd azt, hogy milyen terhek vannak rajtad energetikailag előző életekből, milyen lenyomatok, mi az, amit hordozol magaddal, és szimplán azzal, hogy külső szemlélőként ezt tudatosítod, és kijelented, hogy te fölismerted, te rájöttél, hogy mi az, amit hordoztál, le tudod magadról tenni, föl tudod azt oldani, ki tudod oldani annak a terhét. És amikor ez megtörténik, akkor még ott benne a folyamatban rögtön érzed azonnal, hogy megkönnyebbülsz, utána pedig másfél-két héten keresztül végbe mennek az energetikai átrendeződések, tehát idő kell, amíg ez a fizikai síkon megnyilvánul, és az oldásokat, ha rendszeresen végzed, akkor egy teljes életminőségbeli transformáción tudsz átmenni, sokkal könnyedebben tudsz venni bármilyen akadályt, kevesebb reakciót fogsz a külvilágba tenni, kevésbé tudják fölcseszni az agyad azok az emberek, akik eddig folyamatosan kiváltották azt, hogy te reagálj, reakciókat tegyél a külvilágba. És ha legközelebb megint egy olyan helyzet jön, amit eddig nem tudtál sehogy sem megoldani, csak körbe-körbe rohangáltál bele a pofonokba, akkor az oldásoknak köszönhetően lehetőséged nyílik másképp csinálni. Ez a legfontosabb. Ha energetikailag kioldod azt a lenyomatot, amit hordoztál, onnantól kezdve lehetőséged nyílik arra, hogy legközelebb másként cselekedj. És amikor mindezt felismertem és megértettem, és még tapasztaltam is magamon, és közben jött ez az egész tudati gyógyászat, hogy ebbe bele tudok állni, és el tudok vele kezdeni foglalkozni, na akkor jöttem rá, hogy aha, ezt akarom. Hozzásegíteni az embereket ahhoz, hogy legközelebb másként tudjanak cselekedni, fejlődni tudjanak, és nem mindig ugyanazokba a pofonokba szaladjanak bele. És akkor sokan megkérdezik, hogy mi az ára, mennyibe kerül, mennyibe kerül, mennyibe kerül. Ára. Jönnek ezek mintha már mantráznák körbe az emberek, jönnek ezek a kérdések.
Megmondom neked nagyon őszintén, felbecsülhetetlen. Mert hogy nem egy gombóc fagyit adok el, most ne sértődjenek meg a fagyi árusok, meg nem egy rútszalámit, a henteseket se sértegetem, hanem egy olyan életeken átívelő, életminőséget feljavító dologhoz jutsz hozzá, ami még a következő életeidet is könnyebbé fogja tenni, és ez itt a fizikai síkon, anyagiakban mérve fölbecsülhetetlen. Tehát amit itt maximum ki tudsz fizetni, az az időm. Az az időm, hogy nem mással foglalkozok, nem éppen egy teljesen más tevékenységet végzek, hanem itt vagyok, rád fordítom, segítelek a folyamatban, és bizony lehetőséget kapsz arra, hogy szabadon és egészségben tudj élni. És nem csak élni, hanem szárnyalni. Ha esetleg kérdés merült föl benned, és kíváncsivá tettelek, éhes vagy a megtapasztalásra, akkor bátran nézd meg a csatornámon a belső csend videót. Ott meg tudod tapasztalni azt az állapotot, ahol szemlélővé válsz, semleges külső szemlélővé, és ez az első lépés ahhoz, hogy lejussunk tétába. Bátran próbáld ki ezt a videót, írj egy kommentet, mit tapasztaltál, vagy akár írj egy üzenetet nekem Facebookon, és vegyük fel a kapcsolatot, hogyha úgy döntöttél, hogy készen állsz változtatni az életeden. Állok elébe. Köszönöm a figyelmed, és legyen szép napod. Szia!